Sziasztok! Ez egy kérdezfelelekes, illetve főzős videó lesz, ugyanis pár nappal ezelőtt megosztottam veletek azt a csodálatos hírt, hogy most már több mint 4000-en vagyunk, és ennek alkalmából gondoltam, hogy esetleg lehetne egy ilyen kérdezfelelekes videó, hisz ilyen még nem volt a csatornán. Kérdeztem, hogy vannak-e kérdések esetleg felém. Jött azért pár kérdés, ennek nagyon örülök, de gondoltam, hogy ne csak az legyen, hogy itt ülök és nem tudom, nézek a kamerába és válaszolok a kérdésekre, akkor már összekötöm egy főzéssel is, úgyhogy megcsinálom magunknak ebédre a paprikás krumplit, és addig válaszolgatok a kérdésekre. A hagymát a legvégére hagyom, hogy ha esetleg, nem tudom, elsírnám magam, akkor ne rögtön az egész videó azzal menjen, hogy már nem tudom, könnyesek a szemeim. Na de akkor nézzük is, hogy mi volt az első kérdés. Van egy kérdés, amit ketten is feltettek, és sejtettem, hogy esetleg ez a kérdés fel lesz téve, méghozzá az, hogy mivel is foglalkozom így a YouTubozás mellett. Hogy ennek egy kicsit ilyen kontextust adjak, az az, hogy ugyebár a férjem Ákos, ketten csinálunk egy másik YouTube csatornát is, már hirtelen nem is tudom, lehet, hogy lassan 4 éve. Lehet, hogy lassan 4 éve csináljuk azt a csatornát, de majd ide kiírom, hogy pontosan mennyi ideje is. Az viszont angol nyelven van, és ott inkább a férjem a főszereplő, én a háttérmunkákban meg hasonló segítek neki, és emellett mind a ketten dolgozunk, vagy dolgoztunk. Mivel ugye beleláttam ebbe a munkába, hogy ez hogyan is működik, ez úgy nagyon megtetszett. Mivel én ugye nagyon szeretek főzni, 2023 nyarán kezdődött el az, hogy úgy igazán elkezdtem gondolkodni azon, hogy mit is szeretnék úgy csinálni. 14 éve dolgoztam multinacionális cégeknél, különböző multinacionális cégeknél, különböző pozíciókban. Úgy éreztem, hogy eljött az idő, hogy váltsak. Vagy, hogy valami plusz dolgot csináljak emellett a munka mellett, ami egy kicsit úgy örömet is okoz. Most ezt tudom, miért hangzik, mert nagyon sok munka van a világon, ami ugye nem okoz örömet, de csinálni kell. Na de értitek, hogy mire gondolok, hogy szerettem volna valami új dolgot, valami kihívást. Erről egy kicsit beszélek amúgy abban a videómban, amikor az 1 évet ünnepeljük a csatornával. Belinkelem ide azt a videót is, mert ott is viszonylag sok mindent úgy megosztok magamról, de azért itt most jöttek olyan kérdések, amit akkor nem érintettem. 2023 nyarán kezdtem el így beszélgetni Ákossal arról, hogy én nagyon szeretek főzni, sütni, meg hasonló, és nagyon szeretek ilyen típusú tartalmakat is nézni. És akkor jött az, hogy hát mi lenne akkor, hogyha ezt én is megpróbálnám, hogy ez milyen. És igazából nem is telt el sok idő, mert ugye 2023 szeptemberében indítottam el ezt a csatornát. Ami nagyon durva belegondolni, hogy idén lesz ugye 2 éve. Azt beszéltük meg ugye Ákossal is, lássuk meg, hogy merre tart ez a csatorna, hogyan fejlődik, szeretem-e csinálni, örömet okoz-e, hasonlók. Ezért született meg az a döntés tavaly nyáron, hogy felmondok az akkori munkahelyemen, és én szeretnék most úgymond full time ezzel a YouTubeozással foglalkozni. És akkor ezzel úgymond szerintem megválaszoltam a kérdést, hogy jelenleg nekem úgymond ez a munkám, illetve ugye a férjemnek segítek az ő csatornájával is. A férjemnek van rendes munkahelye, viszont ugye vele hétvégente szoktunk elmenni videókat felvenni. Nekem meg ugye ahhoz, hogy rendszeresen tudjanak kijönni videók, mert neki csak 2 hetente jön ki videója, nekem ugye kb. Heti 2-t úgymond gyártanom kell ahhoz, hogy úgymond a csatorna ugye életben legyen, és azt nagyon nehéz lenne munka mellett csinálni. Ugye 2023 szeptemberén, amikor elkezdtem, akkor ugye még dolgoztam, meg hát egy évig még dolgoztam, akkor kb. Héten egy videó jött ki, vagy lehet, hogy 2 hetente egy videó, és ugye éreztem azt, hogy valahol ugye hátráltat engem ez a munkahely ahhoz, hogy úgy érezzem, hogy mindent bele tudjak adni ebbe a csatornába, és hogy tényleg azt lássam, hogy fejlődik úgy, ahogy szeretném. És az volt a jó, hogy annak ellenére ugye, hogy dolgoztam, munka után meg hétvégén főztem, és azokat a tartalmakat vettem fel, és raktam ki. Egész jól fejlődött a csatorna, és akkor lett a döntés meghozva, hogy akkor nézzük meg, hogy milyen lesz az, hogyha ugye teljesen erre tudok fókuszálni. Úgyhogy remélem, hogy ezzel most ezt így megválaszoltam, és értitek, hogy miért született meg ez a döntés. Szerintem muszáj volt úgymond meghozzam ezt a döntést még most,
mert hát hova húzzam tovább, mert amíg ugye még dolgoztam és csináltam a YouTube-ot is, akkor mindig ugye azt mondtuk, hogy most várjunk, még ne várjunk, még mi legyen, hogy legyen, és nem akartam húzni tovább. Úgy éreztem, hogy eljött az a pont, hogy szeretném ezt egy kicsit kipróbálni, még akkor is, hogyha rizikós, tudom nagyon jól a mai világban, hogy ez nagyon nem egyszerű, de rengeteg ember kezd bele úgy vállalkozásba, hogy az elején még nem profitál, úgyhogy kb. Én is itt vagyok ezzel, hogy most még azért nem ugyanott tartok természetesen, mint egy normális fizetéssel. Bizakodó vagyok, jó irányba haladunk, és bízom benne, hogy igen, hogy növekedni fog a csatorna tovább. És most néztem a következő kérdést, amit szerintem most igazából meg is válaszoltam, hogy mi vitt rá arra, hogy elkezdjem a videózást, és még annyit hozzá szeretnék tenni, hogy szerencsés helyzetben vagyok, egyrészt, hogy a férjem is, tehát Ákos is nagyon támogat ebben, hogy próbáljam ki magam, azt csinálhassam, amit tetszik, amit szeretnék, ami örömet okoz, úgyhogy innen is puszi neki. A család is, a barátok is nagyon támogatóak voltak, és ez amúgy még jobban motivált. Tartotta bennem a lelket, hogy akkor ezt így csináljam. A következő kérdés a videózással kapcsolatosan az, hogy eleinte zavart-e az, hogy kamera előtt legyek, akik már régóta néznek. Az első fél évben szerintem olyan videókat raktam csak ki, ahol egyrészt én nem voltam rajta egyáltalán, és még szerintem nagyon kevés videóban is volt az, hogy a hangomat is hallhattátok. Tehát, hogy csak felirattal csináltam a videókat, mert hogy nem tudtam még, hogy mit mondjak, hogy mondjam, egyáltalán nem mertem úgy megszólalni, és akkor így idővel elkezdtem ezt, hogy így szépen lassan beépítettem magamat a videóimba, és ugye leginkább akkor kezdtem el jobban látni azt, hogy elkezdett a csatorna is növekedni, és tisztában vagyok vele, hogy sokan ugye jobban szeretik az ilyenfajta tartalmat, ahol ugye akár látnak egy személyt is, mert attól ugye jobban tudnak kapcsolódni a tartalomhoz, vagy főleg, hogyha szimpatikus ugye az illető, bízom benne, akkor ugye szívesebben nézik. Most már nincsenek ilyen videók, ahol nem vagyok rajta, de mondjuk múltkor volt, amikor beteg voltam, és az orrom az olyan vörös volt, meg a szemeim, hogy mondom, ettől megkímélek mindenkit. Na mindegy, szóval megpucoltam a krumplikat így szépen lassan. Nem tudom, hogy mikor pucoltam meg 5 krumplit ilyen lassan utoljára, szóval ezeket most gyors elmosom, és akkor folytatjuk. Volt egy ilyen kérdés, hogy találkoztam-e valamelyik őtökkel, és hogyha igen, akkor ez hogyan érintene, és ha hiszitek, ha nem, már 3 találkoztam. Egyszer a Vision Expressben, mert amúgy szemüveges vagyok, de azt leginkább a monitor előtt, vagy ha tévét nézzünk, vagy hogyha valamit olvasni kell, akkor van rajtam, tehát így főzéshez nem szoktam hordani, vezetéshez van rajtam, stb. Ugye én pesti vagyok, nem biztos, hogy mindenki tudja. Azt gondoltam, hogy eddig úgy egyértelmű volt, szóval a lényeg, hogy amúgy én ugye pesti vagyok. Akármennyire is szeretek itthon sütni, főzni, imádok ugye elmenni cukrászdába, étterembe, pékségbe, amikor ugye az ember megteheti, és természetesen van egy nagy kedvenc, hát most nem tudom, hogy pékségnek mondanám, mert ez ilyen kicsit ilyen pékséges, de brancsolni is lehet, meg hasonló, mindegy. A vaj, ha most nézi is az illető, aki ott felismert. Mint tudjuk, a vaj nem a legolcsóbb hely, ahol ilyen péksüteményeket lehet enni, viszont isteniek. Tehát, hogy nem tudom, hogy mit csinálnak ők másképp, valószínűleg a vaj más náluk, vagy nem tudom, de nagyon finom minden. És akkor néha napján, hogyha a városban vagyunk, semmilyen, nem tudom, most nem akarunk beülni egy rendeset enni, akkor mi nagyon sokszor ilyen helyekre szoktunk csak gyors beülni, hogy valami kis péksütit egy kávéval bekapjunk. És akkor múltkor mentem a vajba, és akkor ott a pultos srác ismert fel, úgyhogy meglepődtem nagyon, mert ha a városban vagyunk, akkor inkább arra vagyok ráállva, hogy a férjemet ismerik fel, leginkább turisták, és teljesen meg voltam zavarodva, hogy most ez nekem szólt-e, vagy az Ákosnak. De nekem szólt, úgyhogy nagyon örültem neki, úgyhogy innen is üdvözlöm. Múltkor, amikor csináltam ilyen konyharendszerezős videót, akkor ott az egyik néző megvette tőlem a gófrisütőt, és akkor vele találkoztam a városban, hogy átadjam neki, úgyhogy az nem egy véletlen találka volt, hanem egy tervezett találka. Úgyhogy az ilyeneknek nagyon örülök, tehát hogyha véletlenül megláttok, habár nem tudom, hogy mennyire felismerhető arcom van, vagy jellegzetes, de nyugodtan gyertek oda és köszönjetek. Arra gondoltam, hogy majd biztos az első találkám valakivel a Lidl-ben lesz. Mert hát, hogy ott vagyok legtöbbet. Na mindegy. Úgyhogy nagyon örültem neki.
Biztos nagyon izgalmas lehet, ahogy én itt a krumplit megpucoltam. Habár nem is tudom, hogy mennyi látszik egyáltalán belőle. Na mindegy. Szóval kolbász. És akkor mindjárt nézem, hogy mi a következő kérdés. Hány éves koromban kezdtem el főzni? Na, tehát itt is egy kis háttérsztori. Néha nem olyan egyszerű kérdéseket megválaszolni. Szóval 2004-ben költöztem fel Pestre, és akkor összeköltöztem bátyámmal, aki már fent volt itt Pesten, és onnantól kezdve ugye úgymond nem a szülőkkel laktam már én sem. És az elején ugye, amíg az ember főiskolára jár, meg hasonló, addig azért egész jól anyuék elláttak minket minden héten ugye ételekkel, hoztuk a vonaton a nem tudom milyen nehéz táskákat, amik konkrétan kitartottak péntekig, aztán pénteken újra ugye haza. Na de aztán egyre jobban elkezdődött az, hogy nem kellett tényleg most 5 napra étel, hanem úgy elkezdtem én is kísérletezni azzal, hogy megcsináljak egy bolonyait, még hogyha tudod, csak porból, meg hasonló, most már nem veszek ilyeneket, hogy porból csináljak bolonyait, vagy bármit is, de hát akkor azért még 20 éves koromban ehhez nyúltam, és akkor úgy egyre jobban elkezdtem ezt így megszeretni, de szerintem úgy igazán, hát amikor az Ákossal összejöttem, hát az sem ma volt, 2012, talán, most értelem nem tudom, de igen, azt hiszem 2012. Szerintem akkor kezdett úgy leginkább erősödni bennem az, hogy akkor kezdjünk el hétvégente főzni, hogyha hétköznap nem is, hisz ugye mentünk minden nap irodába, tehát volt, hogy vasárnap főztem valamit, és hétfőn bevittük, de kettől már igazából az ottani kantinban ettünk, és úgy igazán szerintem egy akkora boom, hogy sokkal gyakrabban főztem, az amúgy a Covid-nak köszönhető, hát hogyha most ilyet lehet mondani. Ugye azzal, hogy itthonról kezdtünk el dolgozni, ugye mi multinacionális cégeknél dolgoztunk nagyon sok évet, meg az Ákos még most is. Megtehettük azt, hogy itthonról dolgozzunk, és akkor kezdett el kialakulni az, hogy jó, hát akkor ne az legyen már, hogy nem tudom, minden nap rendelünk, vagy kifőzdébe járunk, mert az úgy nem lenne oké, és akkor elkezdtem sokkal gyakrabban főzni. Tehát szerintem fokozatosan kezdett bennem kialakulni, tehát nem az volt, hogy 3 évesen a sámlin álltam anyum mellett, és vágtam a hagymát, és azt néztem, hogy ő mit csinál. Biztos szegény szerettem volna, amiben úgy le kellett, vagy úgy van, segítettünk anyunak, de azt is úgy, ugye, hogy ő kérte, hogy ugye segítsünk, tehát magamtól nem mentem és néztem, hogy mit csinál és hogyan. Tehát legalábbis kicsi koromban, most már ugye teljesen más így, hogy ugye én is sokkal jobban benne vagyok ebben a sütés-főzésben az elmúlt, nem tudom, 7-8-10 évben. Így azért ez teljesen más, de gyerekként nem ez érdekelt annyira. Jó, közben fölvágtam a kolbászt is, most megnézem, hogy egyáltalán a kérdésre válaszoltam-e. Igen. A következő kérdés is úgy ide tartozik, hogy magamtól tanultam-e meg főzni, vagy tanított-e valaki. Ez egy ilyen vegyes dolog. Szerintem nagyon kevés ember van az, aki ugye magától tanulja meg, mert mindig is voltak ugye receptkönyvek, amik ugye másokat inspiráltak valaminek az elkészítésére, és akkor utána ugye elsajátítod a saját verziódra. Természetesen anyumtól is ugye sok mindent ellestem, főleg így az elmúlt, nem tudom, 10 évben, amikor ugye egyre jobban érdekelt ez a sütés-főzés, meg hát ugye rengeteg YouTube videó van, és amúgy sem gondolom, hogy van az a pont, amikor úgymond te már tudsz mindent. Tehát, hogy a mai napig elrontok dolgokat, nem úgy sikerül, ahogy kell, tehát, hogy folyamatosan tanulsz, és szerintem a főzésben is ez a szép, hogy mindig vannak új dolgok, amiket ki lehet próbálni, és mindig lehet egy kicsit fejleszteni, javítani azon a recepten, amit már használsz egy ideje. Tehát meg amúgy is szerintem változik az embernek az ízvilága, de ez egy másik téma. Szóval sok minden segített abban, hogy most ezen a szinten legyek, amit mindenképpen szeretnék még jobban fejleszteni, és hogy még magabiztosabb legyek én is, és stresszmentesebbek legyenek a főzések. Na hát nem ússzuk meg, úgyhogy kezdjük el a hagymát is összevágni, most már a kolbász is megvan. Ha közben elérzékenyülök, akkor az a hagyma miatt van, de bízom benne, hogy sírásmentes lesz. Következő kérdés, hogy mi a kedvenc főző műsorod vagy szakácsod? Na hát több is van, és hogyha most esetleg nem jutna eszembe az összes, vagy túl sok, akkor mindenképpen lent a leírásban megtaláljátok, hogy én kiket szoktam nézni. Hogyha most így gyorsan kellene mondanom,
Magyarok közül úgy, hát megmondom őszintén, szakácsot, tehát így kifejezetten szakácsot nem nézek, hanem ha van valami, amit el szeretnék készíteni, és ahhoz kell egy recept, akkor van egy-két ember, akinek a receptjében esetleg jobban bízok. Például amúgy, nem tudom, hogy amúgy milyen a szakmája, de ő lehet, hogy inkább cukrász. Én ugye a bebepiskótát nagyon szeretem, tehát hogy bármi édes sütemény, vagy ilyesmi. Látjátok, ezért gondoltam, hogy a végére hagyjuk, hogy elsírom magam. Szóval a bebepiskótát nagyon szeretem. Lényegre törő, rövid videói vannak. Amit én csinálok, az ugye nem szakácsműsor, mert nem vagyok szakács, meg cukrász se. Ugye a mindennapokat videózom. A Street Kitchen-t szoktam még ugye előkapni, hogyha valamilyen receptre van szükségem, de a No Saltin is random szoktam recepteket keresni, találni, vagy van onnan elmentett receptem, amit szeretek, de ott ugye az van, hogy mindenki tud feltölteni dolgokat. Én szeretem nagyon nézni amúgy, amit úgymond én is csinálok, mint tartalom, hogy a mindennapi emberek mutatják meg azt, hogy mit főznek otthon a konyhájukban, hogyan osztják be a dolgokat, meg hasonló, és szeretek onnan is akár ötletet meríteni. Külföldiek közül sokkal több van. Megmondom őszintén, valamiért lehet, hogy ugye ez a múltnak is köszönhető, hogy rengeteg angol nyelvű tartalmat nézünk amúgy is YouTube-on, sőt, szerintem 80%-ban csak angol nyelvű tartalomgyártókat nézünk. Akit nagyon szeretek, ugyanígy ilyen édességeket csinál leginkább, az a Preppy Kitchen. Ez egy srác, aki csinálja a videókat. A Just One Cookbookot nagyon szeretem, ugye, azt már volt, aki írta más is, hogy ő nézi Namit. Ő ugye inkább csak japán recepteket csinál. Akkor az Imamurumot szeretem még, ő is egy japán tartalomgyártó. Amit amúgy én nagyon szeretek még nézni, azok az olyan tartalomgyártók, akik ilyen néma videókat csinálnak, már mint hogy ugye csak zene van, látod, hogy mit csinál, kiírja, hogy mi történik, és ennyi, és ennek ilyen chill vibe-ja van, ezeket úgy nagyon szeretem. Az a baj, hogy annyira sok mindenkit nézek, hogy hirtelen nem jut eszembe, hogy kit mondjak még, de mondom, lent a leírásban megtaláljátok még azt a párat, akit nézek, meg hát ugye random jönnek szembe az emberrel YouTube-on mindig újabb és újabb tartalomgyártók, és akkor aki úgymond szimpatikus, annak ugye megnézem a videóit, és ugye esetleg fel is iratkozom, úgyhogy tényleg nagyon sok van. Kicsit bekönnyeztem, végre felvágtam a hagymát is. És akkor most mindent összeaprítottunk, úgyhogy én elkezdem összeállítani a paprikás krumplit, és akkor jövök még az utolsó pár kérdéssel. Amíg rotyog a paprikás krumpli, addig válaszoljunk az utolsó pár kérdésre. A következő kérdés az, hogy mi a kedvenc ételed? Nekem nincsen olyanom, hogy kedvenc ételem, de hogyha valamit választanom kellene, akkor inkább azt mondanám, hogy az ilyen tésztás ételek. Tehát, hogy az ilyen tészta jellegű ételeket, most legyen az ugye akár ilyen bolonyai, vagy ázsiai, vagy bármi, tehát, hogy inkább ezekre gondolok. Ezek azok, amiket bármikor meg tudok enni. De amúgy is azt gondolom, hogy nem vagyok egy finnyás típus, tehát én tényleg mindenfélét megeszek, nagyon kevés dolog van, amit úgy nem szeretek, vagy nem veszek meg magamnak, de hogyha vendégségben vagyunk, és valaki elém rakja, akkor megeszem. Mert amúgy én nagyon szeretem az ilyen, hát hogy is mondjam, ilyen disznóságokat, mármint hogy disznós sajt, kocsonya, kolbász, szalonna, ilyeneket is nagyon szeretünk venni. Most amúgy nyílt nemrég egy hentes a közelben, tehát lehet, hogy oda el fogunk most már egy kicsit gyakrabban járni, hogy ilyesmiket vegyünk. Szeretjük nagyon a hurkakolbászt, májas, véres hurkát, bármit. Úgyhogy ezért tényleg nehéz nagyon azt megmondani, hogy mi a kedvenc étel, mert hogy mi nagyon nyitottak vagyunk más kultúráknak az ételeihez, és akkor megkóstolom, és csak utána mondom azt, hogy valami nem ízlik. Persze vannak dolgok, amik nem tudom, ránézésre nem a legét vagy gerjesztőbbek, főleg azért az ázsiai kultúrában vannak furcsa dolgok, de amúgy ugye nagyon szeretjük a halakat, igyekszünk halat enni azért egy hónapban többször,
Ugye, mint tudjátok, a lazacot azt viszonylag gyakran vesszük. Van egy kérdés, hogy a cica nagyon cuki, mi a neve? Malkovicsnak hívják. És igen, John Malkovichról kapta a nevét, van egy film, ahol nem is tudom, hogy mi a magyar címe, de arról szól, hogy John Malkovich belemegy a saját elméjébe, és ott mindenki csak úgy kommunikál egymással, hogy Malkovich. És akkor innen jött Ákosnak az ötlete, hogy a cicának a neve Malkovich legyen, de amúgy meg kislány, és 15 éves, úgyhogy már kis öregasszony. És akkor az utolsó kérdés az az, hogy beszélek-e japánul. Gondolom ez onnan jött, hogy ugye látjátok, hogy mennyire szeretjük ugye ezt a kultúrát. Én annyit tudok, hogy ugye tudok köszönni, meg elnézést kérni, meg valamit kérni, meg azért el tudok olvasni viszonylag sok karaktert, hogy akkor az mit is jelent, de itt inkább Ákos az, aki már nagyon ügyes, még hogyha ő nem is gondolja, hogy az, de több mint egy éve tanulja már a japánt, és tényleg nagyon kis ügyes, és nagyon sok mindent megért, és emiatt is ugye, amikor kint voltunk múltkor is, már azért egész jól tud kommunikálni ott a helyiekkel, hisz ugye nem mindenki beszél angolul, tehát azért ezt fontos tudni, hogyha esetleg valaki tervez kimenni. Meg ugye mi nagyon sok japán sorozatot, filmet nézünk, ezek ugye segítik is azt, hogy frissítve maradjon ugye ez a típusú nyelv. Ezek lettek volna akkor a kérdések, közben rotyog a paprikás krumpli, bevágom ide nektek azt, hogy végül hogyan is nézett ki, és még csak gyors szerettem volna mondani. Természetesen sütöttem kenyeret, úgyhogy ezt fogjuk hozzáenni. Ma reggel sült ki frissen, úgyhogy már nagyon várom, hogy megkóstoljuk, meg lesz hozzá ugye egy kis savanyúbi. Úgyhogy én ezzel zárom is ezt a videót, remélem, hogy tetszett, és egy kicsit jobban megismertetek. Természetesen, hogyha vannak még kérdések, akkor nyugodtan lent kommentben írjátok meg. Ha túl sok lenne, akkor lehet, hogy lesz egy hasonló videó később, de mint tudjátok, amúgy is mindenkinek rögtön szoktam válaszolni, hogyha írtok, vagy hogyha van kérdésetek. Hogyha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk akkor. Sziasztok!